A Munglédi Omen Quest. Omen egy félisten volt az ősi világban, hatalmas tudással és nagy erővel rendelkezett. Az Elun által megáldott Omen az ősi Kalimdor vándora volt, vadászokat és gyűjtögetőket vezetett a biztonságos utakon, szerencsét hozva nekik és jó tanácsokkal ellátva mindenkit, akivel csak találkozott. Amikor a Burning Légió megindította a támadását Azeroth ellen, az ősök háborúja során Omen szervezkedett Azeroth védőivel. Ám sajnos az egyik csata során Hulnheim Montén hiába próbálta megvédeni Oment a légió erőitől, nem menthette meg. A súlyosan megsérült farkasunkat felenergiával mérgezték meg. Mielőtt Omen veszített volna a démoni erők ellen, utolsó, tiszta lehelletével megáldotta Huln lándzsáját, Talonclaunt, ezzel is növelve annak erejét és segítve Azeroth védelmét. Huln az ősi félisten nevét a lándzsájára véste, hogy a neve sosem erüljön feledésbe, és a bátorságára mindig emlékezzenek. Omen végül több évszázados álomba merült, hogy onnan félőrülten ébredjen fel, már nem a bölcsesség teremtményeként, csak sajnos még mindig birtokában volt Elun áldásának, így pusztítva tombolt a világban, míg végül egy maroknyi ősi hős összegyűlt Nighthaven falujában, hogy szembeszálljanak a fenevaddal. Felhasználva a hold erejét megvakították és elkábították Oment, így űzve őt az Eluntól mélyére. Szeretem a meséket, úgyhogy muszáj volt ezt felolvasnom nektek, így a reggeli kávém mellé, úgyhogy jó reggelt kívánok mindenkinek. A küldetés leírása szerint Omen a fenevad egykor a világunk hőse volt, egy nagy erejű és szerencsés farkas, aki az ősök háborújának hősei mellett harcolt, egészen addig, amíg ellen tudott állni a démoni varázslatoknak. Azonban egy nap a szövetségesei ellen fordult, és Azerothon tombolva halál és pusztulás járt a nyomában. Végül itt, Munglédben legyőzték őt, és most Omen az Elun Ara-tó iszapja mélyén pihen. Viszont az ő álma sem örök. Minden évben a fesztivál zsivaja felkavarja álmából, hogy újra pusztulást hozzon Azeroth világára. Gyűjts hát össze a klánodat, idézd meg Oment, és győzd le, hogy megszerezzétek Elun áldását. De nézzük technikailag, hogyan is néz ki a quest. Omen egy level 60-as raid boss, úgyhogy nem kell hozzá 20-30-40 ember, hogy visszazavarjátok az iszap mélyére. A hozzátartozó questet Valadar Starsongtól tudjátok felkapni Munglénben. Egy tank, 2 healer és a maradék DPS felállás teljesen jó hozzá. A 2 healt azért javaslom, mert a minionjai lelkesen a healert szeretik megkajálni, úgyhogy a tanknak és a DPS-eknek szemfülesen kell vigyázniuk, ha csak egy healert hívnak, mert könnyen nélküle maradhatnak. Hiába a bubi, a fénydev, sajnos a CD-ik miatt nem tudod mindig ledobni magadról az agrót. Továbbá, mivel egy open world bossról beszélgetünk, a feltámadásod időzítős, vagyis hiába rohansz rögtön vissza a testedhez, nem térhetsz vissza a ringbe azonnal. Ezért a 2 heal felállás szerintem az ideális. Oment meg kell idézni hasonlóan a roketes achievementeknél, itt is vannak kilövő állásos ládák, amiket meg kell dobálni högytözi játékokkal. Ez idézi meg Oment. Először csak a minionjait, majd magát Oment is. Természetesen a questhez tartozó Candles of Elun gyorsabb megoldás, de a sima tűzi játékokkal is fel lehet piszkálni a farkast. Omen főleg erős milliatakokkal operál, Cliff például, és rendszeresen beveti AOE sebzésnek a Starfalt. Cirka 1800 damage minden második másodpercben. A WoWpedia szerint is level 70-es szinten egy jól felszerelt tank, 2-3 healer, hogy a heal aggro szétosztódjon közöttük, és ne egyre szaladjon rá minden. A DPS-ek figyeljenek hátul mi a helyzet, ha a tanknak sikerül felvenni az agrót, és utána mindenki figyel a sajátjára, elvileg Omennek nem szabad gondot okoznia. Level 60-on 10-15 játékosa javasolt, kisebb szinteneken is neki lehet ugrani Omennek, csak a résztvevők számát kell növelni. Divine Shield és Ice Block működik, ha a tank meghal, akkor egy ranged DPS el is kájtolhatja őt Nighthavenig. Az elitőrök tudnak neki kellemetlen meglepetést okozni. Horda és Ali esetén is ugyanaz a küldetés folyamata, itt teljes szívvel összefoghatnak, nincs eltérés a quest felvétele, leadása és feltételei között. Még az NPC, akihez fordulni kell, is teljesen ugyanaz. Fontos, hogy nem muszáj részt venned a raiden, vagy megsebezned Oment. Ha nagyon pici vagy, elég, ha kivárod, hogy a nagyobb karakterek legyőzzék Oment, és már pattanhatsz is a testére a fénykörbe, ugyanúgy teljesítettnek veszi a rendszer a küldit. Huntereknek üzenem, sajnos a témabase nem működik Omenen. Engedd el az ötletet, utána néztem, csak a gíret koptatod vele, bár menő lenne vele szaladgálni.
Szóval miután megöltétek Óment, elég a testére állni, és a küldetés teljesítettnek minősül, már fel is nyalhatod a jól megértemelt jutalmadat, és az achievementedet is. Tiéd Elün áldása, Elün lámpása, amivel egy szolisztomból 24 óránként egy fénymogyót csinálhatsz, köveket is kapsz hozzá. Jó pofa, amikor diszkvilágítasz vele, meg némi tízi játékot is beszerzel. Régi motorosoknak üzenem, nem, Ogrimárba már nem kájtolható. Már nagyon régen nem kájtolható. Tudom, nagyon jó pofák az ilyen jellegű YouTube-os videók, de sajnos már esélytelen megcsinálni. Köszönöm, hogy velem tartottatok, legyen szép napotok, és a WoW legyen veletek!